Na most nézzük meg az első feladatsor 3-as feladatát, amiben is algebrai alakból trigonometrikus alakba szeretnénk. Tehát a trigonometrikus alak a kérdés, trigonometrikus alak. A következő komplex számoknak nézzük meg az alat. Az A az úgy néz ki, hogy 1 plusz i szer négyzetgyök alatt 3. Tehát akkor z egyenlő ez, egyenlő a plusz i szer b, ugye az általános algebrai alap, tehát az a az nekem most 1, a b az egyenlő nekem most a négyzetgyök alatt a 3. Akkor nézzük meg, hogy ugye a trigonometrikus alaphoz mi kell nekem? Z egyenlő r szer koszinusz fi plusz i szer szinusz fi, tehát kell nekem egy nagyság, és kell nekem egy szög. Ezt a következőképpen fogom kiszámolni, hogy az R nagyságom az egyenlő négyzetgyökkel alatt A négyzet plusz B négyzet, ami egyenlő jelen pillanatban A 1, B gyök 3, tehát akkor négyzetgyökkel alatt 1 a négyzeten plusz négyzetgyökkel alatt 3 a négyzeten. Ezt nem mindegyik feladat résznél fogjuk ezt így végigírni. Mondjuk most itt az első emlékeztetőképpen azért nem árt. Tehát ez egyenlő nekünk 1, gyök 3 négyzete az 3, tehát 1 plusz 3 az négyzetgyök alatt 4, ami 2-vel lesz egyenlő. Nézzük meg a szöget, ugye a következő összefüggést tudjuk rá, tangens fi az egyenlő a b per a-val, ami egyenlő most nekünk, ugye mi a b-m, az a négyzetgyök alatt a 3, az a az 1, tehát ez egyenlő nekem a gyök 3-ra, gyök 3-mal. Másik videóban készítettünk egy táblázatot ehhez, amiben is pontosan meg tudjuk nézni, hogy a tangens az hol veszi föl a négyzetgyök alatt 3-as értéket, a tangens ezt a pi per 3-nál veszi föl. Minden jól megy. Tehát a fi az egyenlő nekünk, na most vagy pi per 3, és ez az, amit ott abban nem részleteztünk teljes mértékben, hogy vagy pi per 3, vagy pi per 3 plusz pi, ugye egy pi-vel odébb levő szög, tehát pont az átellenes, ugye a pi per 3 az így itt a 60 fok, így, tehát vagy ez lesz az irányom, vagy így átellenesen lesz az irányom, ez attól függ, hogy a valós, ugye ez a valós tengely, ez a képzetes tengely, hogy a valós és képzetes részeinknek mik az előjelei. Ugye pi per 3 lesz, hogyha a valós és képzetes részek pozitív, és a pi per 3 plusz pi, azaz 4 pi per 3 lesz. Ez a szög, hogyha a valós és képzetes része mind negatív. Na most nekem jelen pillanatban, itt látom az algebrai alapot, a valós részem pozitív, képzetes részem pozitív, tehát akkor a pi per 3 szögen fog ennek pontosan megfelelni. Ezt azért mondjuk el ilyen részletesen, mert szeretnénk fölhívni a figyelmet arra, hogy és szeretnénk buzdítani arra benneteket, hogy a ZH-ban, meg úgy általában, és ahol csak lehet, hanyagoljuk a számológépet. Tehát, hogy itt nem kell ezt rögtön bepötyögni a számológépbe, egyrésztről meg kell tanulni a táblázatot, akkor rögtön rájövünk, hogy a gyök 3-nál pi per 3-at veszünk föl. Nem a számológépbe pötyögünk be, hogy akkor az ott 60 fokot fog adni, vagy nem tudom én mennyit. A másik dolog pedig a számológép mindig az első kétnegyedből fog nekünk, illetve bocsánat, az első és a negyedik negyedből fog nekünk szöget adni. Tehát vagy plusz pi per 3, vagy mínusz pi per 3, attól függ, hogy milyen értékeket nézzünk vissza. És a számológép azt nem fogja nekünk tárgyalni, hogy még hozzá kell leadjunk pi-t vagy sem. Ezt általában el szoktátok felejteni, tehát erre nagyon oda kell figyelni. Emiatt, hogyha hanyagoljuk a számológépet, talán egy kicsit több esélyünk van nem ilyen apró bagatell hibákat elvéteni az ZH-n. Jó, ezt túltárgyaltuk. Tehát a fi szögünk most a pi per 3, akkor innen a trigonometrikus alap, a z egyenlő, ugye a nagyság, az volt a 2, 2 ször koszinusz pi per 3 a szögen, plusz i szer szinusz pi per 3. Így. Jó. Akkor most már, hogyha úgyis benne vagyunk, nézzük meg még a B részt is. Nem, a B és a C rész az a következő videóban lesz benne.